Sziasztok! Ebben a mai tutoriálban most háromféle retusálási módszert fogok nektek megmutatni, amivel az ember bőrét szebbé lehet varázsolni, és megmutatom még nektek ezen kívül, hogy hogy lehet ráncokat eltüntetni, és körülbelül ennyi. Meg még talán, hogyha belefér az időnkbe, akkor egy szemnek a megszépítését is megmutatom. Szóval kezdjünk is hozzá. Először is csináljunk egy új réteget. Ezt megtehetjük ott, hogy rákattintunk a background layerünkre, és ráhúzzuk ide a új réteg gombra. Majd ezek után oda megyünk, hogy filter, blur, Gaussian blur, és itt állítunk be egy ilyen 2,6-os értéket, majd leokézzuk. Itt látjuk, hogy a képünket elhomályosította, majd ezt olyan értékre állítjuk, hogy körülbelül egy ilyen selymes bőrturnus kapjunk, majd ezek után nyomunk neki egy rétegmaszk gombot, és itt a Photoshop minden változatánál más-más módon lehet a maszkolást elkészíteni. Nálam például az ecset eszközzel, de valakinél például a radír eszközzel. Szóval rányomunk a ecsetünkre, és azokat a részeket, amit szeretnénk, hogy éles maradjon, ezt is átadjuk, hogy 100%-os legyen a telítettsége, és azokat a részeket átrajzoljuk az ecsetünkkel. Így a szemeket, szájat, az orrnál lehet neki egy kis kontrasztot adni, ugye a éleket, utána a fület is érdemes, a hajat azt mindenféleképpen át kell, hogy rajzoljuk. Utána, hogyha a háttérben nem szeretnénk, hogy ugyanúgy ez a homályosság megmaradjon, akkor a hátterünket is mindenféleképpen át kell rajzolni. Meg az olyan részeket, amit úgymond nem akarunk homályosítani. Így, kész vagyunk, látjuk egyenlőre a különbséget. Majd ezt a két réteget egyesítjük a Ctrl+E-vel, és ha így közelebb megyünk, látjuk, hogy már a bőrnek a részei nem olyan érdes felületűek, ahogy előtte voltak. Mi itt látjuk. Ezek után megfogjuk ezt a foltozó eszközt, és a nagyobb foltokat a bőrnél kijelöljük, és elhúzzuk egy olyan részre, ami színben majdnem hasonlít rá, és nincs rajta folt. Ezt megtesszük minden egyes kis foltocskánál, hogyha szép eredményt akarunk elérni. Én csak így nagyjából most megcsinálgatom a videó kedvéért. Anyajegyeket is ugyanígy el tudunk tüntetni, vagy akármi mást például. E-mail, itt látszik, hogy milyen volt előtte és milyen utána. Ezzel a módszerrel ugyanúgy amúgy pattanásokat is el lehet tüntetni akár. Ezután megint megfogjuk, lemásoljuk a rétegünket, és kijelöljük óvatosan a bőrnek a ráncos felületeit, csak annyit pont amennyi kell, és kihúzzuk egy olyan részre, ami sima, és nem ráncos. Így látjuk előtte, meg majd utána. Ezzel rögtön egy 7-8 évet lehet fiatalítani, így az embereken. Van még pár ilyen bőr kisimító technika, bemutatok gyorsan párat. Ugyanígy lemásoljuk a rétegünket általában mindegyiknél, mert utána könnyebb lesz majd maszkolni. Van még a Noise-nál a Dust and Scratchers menü. Itt beállítjuk, hogy a threshold az 0 legyen, és a radius-t azt ilyen 5-ös értékre állítjuk, ugyanúgy, ahogy az előbb a átlátszóságot beállítjuk
hogy a bőrünknek szép legyen a tónus, és ugyanúgy ki tudjuk radírozni, miután bekapcsoltuk a maszkunkat gyorsan. Kiradírozzuk azokat a területeket, amik nem kellenek, és ugyanúgy kész. Vagy ezen kívül van még egy módszer, megint csinálunk egy rétegmaszkot, ezt most kikapcsoltam a legfelsőt. Filter, és akkor itt van, hogy noise, és akkor reduce noise. Majd itt az első értéket felvesszük a maximálisra. A második érték az marad egyen, és a colorize meg ezek igazából azt mindegy, hogyha piszkáljuk, az most ebben az esetben nem számít semmit. Itt láthatjuk, hogy ugyanúgy a bőrnek a tornusait elmosta, majd a rétegmaszk az ugyanúgy, ha rákerül, akkor látszik, hogy ugyanúgy eltüntette a homályos részeket, és ezen kívül még van egy fajta technika, amit egy videóban láttam, ez úgy néz ki, hogy megfogjuk ezt a kis pipette eszközt, és itt a Sample Size-nál kiválasztjuk azt a 101x101-es felvevő felületet. Itt felveszünk egy színt, és ezt 101 pixel nagyságból választja ki ezt az egy színt, átlagolja a színeket, majd az ecsetünkkel ezt a színt, hoppá, először is levesszük a telítettséget, egy alacsony értékre, 34-esre, majd ezt a színt felvisszük a felületre, és ezzel egy gyönyörű szép, egyszínű bőrtónust tudunk adni az emberünknek. Több területre is fel kell vennünk színt, hogy szép legyen, és ezzel ugyanúgy elérhető az a technika, amit az előbb csináltunk. Csak itt még a bőrtónusz színe is más lesz, így mert látható, hogy már félfejen megcsináltam. Na most, a szemnek a szépítését igazából úgy kell elkezdeni, hogy nagyon szép kontrasztokat kell neki adni. Az azt jelenti, hogy ezeket a világosabb területeket világosítani kell, a sötétebbeket meg a burn tool-lal be kell sötétíteni, például a közepét és a szemünk szélét. Egy kicsit sötétítjük így, és a két szélét is, és gyönyörű szép kontrasztot kapunk. Megnézzük gyorsan. Ilyen volt előtte a szemünk, ilyen lesz utána, és nagyon sok a különbség. Ezzel a burn tool-lal ugyanúgy meg lehet csinálni az ajkakat is, kicsit besötétíteni, az is nagyon szépen néz ki. Igazából ennyit szerettem volna elmondani erről a retusálásról.